Persze, mosolyog. Kurva jó idő van! Dobi egy mosolyt. Azt hittem a múlt hetére nem lesz szarabb versek. Ne egy száraz verseny. Ez nem jó, hogy Norbira is feljönnek. Igen, mert ettől bármi mehet. Ideg le volt a balad, most Norbira felzárulva. Egyszer itt a másik, ön is könnyű keresik a bármira. Ennyi van még belőle. Nem tudom, nem látok el odáig. Látunk túlolni? Rá tudom nyúlni, csak olyan vizes a kijelző, hogy attól nem látok semmit. Sok nem lehet már hátra. Nem jó Norbinak, hogyha összerázzák a mezőt.